Csibi Szabolcs a nevem, Mezősámsondon születtem, és nagyon-nagyon sokat játszottam a nagybátyám műhelyébe, asztalos műhelyébe. Azt mindig csodálattal néztem, hogy készülnek a bútordarabok. Egy darab deszka hogy válik használati eszközzé. Amikor ide kerültem Szentgyőrre, megismerkedtem az itteni moldvai zenét játszó zenészekkel, és nagyon megfogott engem az a zene, amit ők játszottak. Zenész pályám kezdetekor nagyon súlyos problémák voltak a ritmusérzékemmel. Na, itt jött be a gardony. Érsek Csaba vagyok, 1981. szeptemberében születtem Sepsiszentgyörgyön. A fiatal gyermekéveimet Uzonkafűrdőn töltöttem a gyimesi származású nagymamám mellett. Ott fogalmazódott meg bennem, hogy fával is szeretek dolgozni nagynéném mellett. 2001 telén ismerkedtem meg Szabolccsal egy táncházba. Én akkor már nekifogtam úgy magamtól gardonyt készíteni, ő már készített, így együtt kezdtünk dolgozni. Azóta közösen készítjük az ütőgardont. Ma már nem azokat az időket éljük, amikor a hangszerkészítő kimegy az erdőbe, kimegy a fejszével, kopogtatgatja, hallgatgatja, és akkor az, amelyik körül úgy gondolja, hogy na ez az igazi, az kivágatja, azt lehúzatják a vágtérre, és feldolgozzák. Sajnos ez már nem tud így működni, pedig nagyon-nagyon szép lenne. Úgyhogy ha az ember szerencsés, akkor a vágtérről tud venni faanyagot. Volt úgy is, hogy valakinek a kertjéből hoztuk el a nyárfát, vagy útszélén is kaptunk. Tehát ez a gardony esetében ez könnyebben megtörténik, mert a gardonynak nem hangszerfát használunk, kár. Például a juharfából készült gardony nem szól sokkal jobban, mint a nyárfából készült gardony. Ezt már kipróbáltuk. Ez a vájószerszám a gardonykészítés egyik a legfontosabb szerszáma mai napig. Miután a gardony testet durván kinagyoltuk, letesszük száradni. Erre körülbelül egy év elegendő. Mikor kiszáradt a hangszertestünk, akkor elkezdődik a végső megformálása a teknőnek. Egyszer kívülről adjuk meg a végső formát. Ez fejszével, kézvonóval, csiszolópapírral, csiszolóvászonnal, csiszológéppel, hát több eszközt használunk erre. Utána belül váljuk ki, itt már csak kapacsot használunk, vésőt,
és kaparókést. Tehát annyira finom munkát kell végezni, és annyira pontosat, hogy azt géppel, tehát kézigépekkel azt nem lehet megcsinálni. Miután a teknő kész, megformáljuk a nyakat és a kulcsszekrényt, a gardonynál nem ragasztjuk, hanem a nyak és a kulcsszekrény és a test ugyanabból a fából van. Elkészítjük a fedőlapot fenyőfából, utána gyaluljuk, csiszoljuk úgy, hogy a végső mérete az egy 1 cm 7 mm között legyen. Ez függ a gardony testméretétől is, tehát hogy ez már hangolás kérdése. A gardony nem kap se gerendát, mind a vonós hangszerek, se bordákat, mind a pengetős hangszerek. Miután a fedőlapnak való anyag kész van, ráfordítjuk a gardony teknőjét, meghúzzuk a formát, utána kivágjuk, rárajzoljuk a hangréseket, azokat is kivágjuk, és ezzel a fedőlapot fel lehet ragasztani a testre. Miután ez is megtörtént, jön a fogólap készítése, ezt szintén minden hangszernél keményfából ajánlott készíteni. Felragasztjuk ezt is a gardonyra. A következő fázis az, hogy elkészítjük a babát, a húrtartót, a pallót, a kis pálcát, ami a húrtartót, vagyis a babát összeköti a pallóval, és elkészítjük a kulcsokat. A húrokat
Jóbélből készítjük, lehet disznóbélből is, természetesen a disznóbélből készült húroknak sokkal gyengébb a minősége, és az élettartalma is sokkal rövidebb. Egy vízzel kevert oldatba beáztatjuk, ami a húr tartósságát és rugalmasságát adja meg. Ezek után egy rámára kifeszítjük és megsodorjuk a húrokat. Miután a húrok megszáradtak, akkor fokhagymával jó vastagon bedőzsöljük, ragasztóanyagot tartalmaz, tehát az elálló szálakat odaragasztja a többihez, és egy rugalmasságot, egy tartóságot ad a húroknak. Nem igazán történt meg, hogy szégyeltem volna valamelyik hangszeremet. A hangszerkészítésben nekem az árszpoetikám az, hogy olyan hangszert készítsél, amin játszani is tudsz. Tehát technikailag meg lehet tanulni egy hangszer elkészítését, a munkafolyamatokat el lehet sajátítani, azt lehető legtökéletesebben végig is lehet vinni, de az én véleményem szerint addig az csak bútorkészítés, amíg nem tudsz azon a hangszeren játszani, amit készítesz. Miután megvannak a húrjaink, megvannak a kulcsok, összeszereljük a gardonyt, felhúrozzuk, behangoljuk, és lehet játszani.